Hello, hello, sziasztok! DIU. Mondd ez már valakinek valamit? És elhiszitek, hogy ebbe a dobozba mi fér bele? Óriási öröm nekünk, mert nagyon-nagyon rég szerettünk volna már egyet, és ez nem más, mint egy kicsi, összecsukható, elektromos bicikli. Sziasztok! A mi nevünk Zsuzsi és Csaba. 2022-ben vettünk egy lakóautót, és azzal próbáljuk bejárni a világ egy részét. Lakófória. Kempingbicikli. Úgyhogy a lakóautósoknak csodálatos lehet, mint például nekünk is. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi van benne egész pontosan. Wow! Itt van egy darab bicikli összecsukva. Ez nem kell használni. Adnak vele ajándékba egy darab lezárót. És egészen komolynak néz ki. Jó vastag meg minden. Szóval nem olyan dekatlanos, 3 darab 2 euróért. Ez lesz az ülés. Magyarországon nyereg. Nálunk ülés. De a bicikli az nagyon érdekes lesz. Egészen jó szivacsos. Egész jó be van csomagolva. Biztos, hoppá, pedálok. 2 darab pedál. Még valami van. Ja, egy ilyen imbuszkulcs, készlet, használati utasítás, és ez gondolom a töltő lesz. Igen, egy darab töltő, 2,5 amperes. Nice, nice. A rolleré csak 2 amperes, ez gyorsabban fog telni. Most megpróbálom kiemelni a bringát. Én úgy emlékeztem, hogy azt írja, hogy 12 kg, de ez nagyon nem 12 kg. De lehet, hogy rosszul emlékszem. Ez az, amit szerettünk rajta, vagy ezért választottam ezt, mert ilyen kemény csomagtartója van, és majd ha kell menni vásárolni, ide fel fogunk tenni egy olyan kis dobozt, mint a robogókra, és akkor, hogyha kell menni vásárolni ilyen helyekről, vadpartokról, akkor ezzel így simán el lehet hozni bármit. Akár csak egy kis motorral. Na de lássuk tovább. Egészen jó be van csomagolva, tényleg. Ez így feljön. Ezt ide rácsuktam. Ahogy nézem, olyan nagyon sokat nem is kell szerelni, mert ezt most összecsukom. És né. Jó, be kell állítani itt a fékeket, mert ez nem így lefele kéne álljon, meg ilyenek. És nézzem meg, itt van az akkumulátor. Biztos itt van. Igen, itt van bent az aksi. És ezt kulccsal lehet zárni, hogy ne lehessen ellopni. Most nem is veszem ki. De nem tudják kilopni belőle, csak kulccsal. Akkor így összecsukom. Le van zárva. Nagyon vagány. Van lába is. Tadám! Egész jó rúgozása van. Az meg a nagyon vagány benne, hogy van külön gáz, ami azt jelenti, hogy lehet úgy is menni vele,
hogy nem muszáj hajtani, pedálozni, hanem lehet csak gázolni, mint egy robogót, vagy egy ilyen elektromos rollert. Nem tudom, hogy kell bekapcsolni, vagy ilyenek. Ez ennyit is tartott. De még ha a másikat sikerülne vele meghúzni valamennyire, akkor már örülnék, de nem nagyon fog. Ha fele annyira jó, mint ahogy kinéz, akkor nagyon meg leszek elégedve. Na. Motor hátul van. Ez nem tűnik gyorsnak. Így. De lehet, hogy itt kell állítani valamiket. Könnyű összeszerelni. Ide nézzetek, ilyen sötétbe. Csaba már játszik vele. Van elől fénye, azt mutattam. Ez hátul. Ha fékez Csaba, akkor fékezzé. Akkor így csinál. Akkor a fényen van konkrétan, mint egy autó jönne. Nagyon durva. Jaj, de durva érzés! Az, hogy nem én kontrollálom, és csak nyomom, érted? Vagány mi? Igen. Hegyen felfele biztos vagány. Azt a mindenit. De én is azt érzékeltem, hogy folyamatosan kell tekerni, Igen, és csak akkor megy. igen. És ha elengedem, és nem tekerem tovább, akkor áll Vagy le. ha nem tekersz, úgyis áll le. Igen, igen. Ezt még lehet állítani, mert a rásegítés nem csak akkor kéne menjen, mikor ezt nyomod. A rásegítés kéne menjen mindig, hogyha úgy van állítva. De megnézem a könyvben, mert most nem tudom. Kicsit olyan érzés, mint a motoron, nem tudom, hogy meg vagyok szokva az én biciklimmel a nagy kerékkel. Igen. Még megyek egyet. Jó. Na jó, magány. When the shadows fall, darkness calls. I know you'll be here. You chase away my fears. Through the highs and lows, wherever I go, you light up my way, turn my night into day. Always there, side by side. Megvolt az első igazi teszt a kis bringával, és akkor így most elmondjuk az első tapasztalatokat, véleményeket, aztán még teszteljük tovább, és majd még mondjuk a fejleményeket a videó további részébe. Egyelőre most elmondjuk, hogy mit tapasztaltunk eddig. Mióta kijöttünk, kb. 6 kilométert jöttem bele. Amit tapasztaltam, az, hogy nem aszfaltozott útra való. Szóval túl gyorsan nem lehet menni vele, és nagyon gyorsan kell hajtani, folyamatosan kell hajtani ahhoz, hogy plusz erőt adjon ki. Mintha terepjáróval jöttem volna, és azért, mert durván arra van kitalálva szerintem. Igen, valószínű ilyen nagyon jó rugózása van. Nagyon biza. Tényleg én is azt tapasztaltam, az este mentem egy kört, és ugyanezt tapasztaltam én is, hogy ilyen aszfaltúton 22-ig kb. Lehet kényelmesen menni, 25-öt úgy lehet elérni vele, hogyha nagyon hajtasz. És amit eddig nagyon nem tetszik, és más kínai biciklik tudják, az az, hogy ezt, hogyha
nyomjuk ezt a gázkart. A többi kínai biciklik szokták tudni ugyanúgy, mint a rollernél, hogy benyomod, és megy magától. Nem kell tekerni. Amire még pluszban rájöttünk összecsukásnál, ilyen könnyű mozdulatokkal a pedált is össze lehet csukni, és ugyanolyan könnyen vissza. De amit még észrevettem, én 1,75 magas vagyok, és azt hittem, hogy nagyon kicsi lesz ez a bicikli nekem, de nem kicsi, még az ülését feljebb is lehet húzni, és nekem feljebb is kell, meg Csabának is, mert hogyha megyek vele, és ebbe a pozícióban van a lábam, akkor helyes biciklizésnél úgy van, hogy ki kell egyenesedjen a lábam, nekem nem egyenesedik ki, úgyhogy nekem feljebb kell húzni, na de magasaknak is tudjuk ajánlani ezt a biciklit. Amit még a úton errefele észrevettem, az az, hogy ha a lámpák nincsenek bekapcsolva, ez a féklámpa akkor is világít fékezéskor, viszont nagyon hülye helyre van téve, mert hogy itt nem nagyon látszik a csomagtartótól, pláne hogyha rajta lesz egy ilyen csomagtartó, amit akarunk mi rátenni, akkor nem fog látszani egyáltalán az a lámpa, úgyhogy ide kellett volna tenni hátra, és lehet, hogy húzok majd még egy szálat, és ide teszünk egy lámpát, ami ugyanazt csinálja, mint az, csak hogy azért hátul látszódjon, hogyha fékezel, vagy este a világítás, hogyha ide teszünk egy csomagtartót, akkor egyáltalán nem fog látszani, csak a macska szem. Az egy kicsit nem volt átgondolva. Itt van egy ilyen nagyon vagány talp, ez arra szolgál, meg is mutatom, ha levideózol, hogy ha összecsukod a biciklit, amit egyébként nagyon egyszerű, ide figyeljetek, itt ez a kis gomb, ezt benyomva felhúzod, és már is kettőbe lehet hajtani. Itt vigyázni kell, a pedál ne érje el a sárvédőt, és az a kis láb, az ilyen esetben segít, hogy ilyen esetben le tudod tenni, rá tudod arra támasztani. Egyébként még a kormányt is le tudod csukni. Ezt nem is láttam eddig. És így ekkora helyre elfér a bicikli, és mint ahogy láttátok, ez körülbelül 10 másodperc ezt megoldani. Igen, kicsi autóba, csomagtartóba 2 elfér egymás mellé. Meg ilyenkor ugye ezeket is be lehet csukni, és akkor már mindjárt ezek a pedálok voltak. Pedálok, simán elfér 2 egymás mellé, és az és ezt is le lehet ereszteni. Csaba. És ide nézzetek, mi lett belőle. Egy e-bike zip. Igen. Egy zip e-bike, Igen. viszont ahhoz képest, hogy milyen kicsi méretbe, tényleg nagyon kicsi, ahhoz képest viszont nagyon nehéz, és most még mindig nem tudom, hogy hány kiló. Nekem az volt a tervem, hogy milyen jó lesz, hogy majd helyettesítem a rollert ezzel a biciklivel, mert ezzel fogok járni dolgozni, és ugyanúgy összecsukom és felviszem a lakásba. Nem fogom, mert ezt azért még mindig sokkal könnyebb összehajtani, 2-be félkézzel felemeled, viszed, ezt azért nem emeled fel félkézzel. Itt van egy nagyon jó kis fül az ülésnél, tehát azért van, sok minden jó ki van találva, valami nem. Hát a súly, ez ugye ez egy acélvázas bicikli, úgyhogy ez nem lehet nagyon könnyű startból, meg az akkumulátor is húz, meg a motor is húz, meg vastagkerekes. Ja, amúgy ilyen kicsi biciklihez ilyen vastag kerekek az elég ritka. Tehát abból is látszik, hogy inkább terepre volt ez kitalálva. Továbbra is imádom ezt a nagy, kemény vas, acél csomagtartót, mert fogunk tudni vele menni vásárolni. 25 kg-ig bír meg. Jó nagy csomagot fel lehet rá tenni, jó nagy csomagtartót. Ez ugye a lakóba jó, hogy ott legyen, les fel a 4. emeletre nem annyira jó, földszinten, ha lakik az ember, arra jó. És most azt szeretném, ki akartam venni az akut, igen, így kell. Itt van. De nagyon élvezetes menni van vele. Ez a kulcs, nézd és ide. akkor így kijön az akkumulátor. Ez egyébként egy kicsit zörög is benne. Itt a leírás 48 voltos, 7,5 amperes, 360 wattórás. Itt van ez a kapcsoló, ezzel teljesen ki lehet kapcsolni az áramot. Ez egyébként majd ide kerül pont, hogy kívülről lehet kapcsolni. És
Az is egy hasznos dolog, és az is hasznos dolog, hogy be lehet zárni, és az is hasznos dolog, hogy ki lehet venni az aksit, és fel lehet vinni télen a lakásba, nem muszáj a garázsba hidegbe tartani, ami egyébként nem is tesz jót neki, viszont tölteni kellene, azt írja a könyvébe, hogy tölteni kellene télen, nem még ilyen hordozó füle is van. Igen, sok minden jó ki van találva rajta. És van is itt töltődugasz neki külön, tehát lehet tölteni fent a lakásba a töltővel, nem kell a bicikli fent legyen, úgyhogy ez megint egy nagyon jó dolog benne. A visszaszerelés az szintén annyi kellene legyen. Lássuk, mennyi idő alatt tudom összerakni ilyen helyzetből. Stopper indul, kiteszem ide. Felcsuktam a kormányt. Kiegyenesítem. Lecsuktam. Kész van. Ülést esetleg méretre állítom. És pedálok. Tehát, hogyha nem vagy benne nagyon gyakorlott, úgyis 10 másodperc, vagy nem tudom mennyit mutat, annyi alatt kész van. Itt viszont már jön le a matrica, tehát ez már így jött. Ezt, ahogy már kivettük a dobozból. Így jött, hogy itt meg van indulva a matrica. Ez nem a legokosabb megoldás. És még nincs rajta a lakófóriás, de következik. Sőt, ide figyeljetek. Itt hogy mutat? Nagyon jól fog mutatni. Vagy inkább itt? Inkább ott ne az ő márkájuk előtt oda, ne. Éppen. A kertben virágok nyílnak, a levegő friss és tiszta, a madarak dalaréteimen, mintha álom volna. Az utcákon gyerekek játszanak, hangjuk mint a Ki lett javítva a hiba. hely, ahol minden nap ünnep. Stadadadán. És azért nem vagyunk mi Tiszta, jól áll neki. félszeműek, úgyhogy teszünk erre a felőre is egyet a biztonság. Komolyan? Lakófória, ez a hely, ahol élni jó. Lakófória, Másik felére is tesz, Csaba. minden perc élhető. Párosba szép az élet. Lakófória, Ugye? a szívünk itt Hát, otthon. most ha valaki ezen a felén jár, belássa, hogy Boldogságunk határtalanul száll. Na jó. és most kipróbálta Zsuzsi, elmondta a véleményét, most kipróbálom én is. Egy más terepen. Mondd mi az, ami éltet, mi ugrasz ki az agyból. Hanem add már menedéket, senki a fázol. Amikor az élet a mogorva arcát mutatja, éhezel a szebbre, a jobbra, de nem állsz készen a harcra. Nagyon könnyen feljöttem egy olyan hegyen, ahol máskor rendes bringával meg kellett álljak már egy olyan 3-4-szer pihenni. Ezzel feljöttem úgy, hogy most kellett megálljak először. Nagyon meredek és hosszú. Viszont kétszer elveszítette az erejét felfele. Tehát vagy nem voltam már elég sebességbe, vagy nem tudom, de éreztem, hogy van egy kis rásegítés, van, egyszer csak megállt a rásegítés. Egyébként 20-szal kb. Nagyon kényelmesen lehet menni aszfalton, annál gyorsabban nem nagyon. A kisebb hegyeket nagyon jól bírja, nagyon jól segít. Itt mondjuk elég meredek, és régóta meredek, úgyhogy itt egy kicsit beletört a bicskája, nem tudom, hogy miért, de megyek feljebb és megpróbálom. Hitel a látszat csak, én sem vagyok erős, vagy legyőzhetetlen. Bármiféle hős, bár csak megtelhetném, hogy elmondom, amit érzek, anélkül, hogy láthassd, hogy mélyen belül vérzek.
erdős tesztelés, ez meghiúsulni látszik, mert nagyon vizes és sáros és lehetetlen. Úgyhogy megpróbálok kijutni egy aszfaltútra, és valami más tesztet. Sikeresen feljöttem a városunk egyik legmagasabb pontjára. Itt is egyszer megállt felfele, de rendes biciklivel kell 4-5-szer is meg kellett álljak, amikor még formában voltam, és most nem vagyok. Ezzel egyszer kellett azért, mert ő állt meg. Mindenképp kell rá szerelni egy táskát, meg egy üvegtartót. Az hiányzik, de ezek mind pótolhatóak. 17 kilométert mentem, és még van 3 vonal, tehát az, amit ők mondanak, ilyen 40 kilométert, az reális lehet. És amiről a videó elején beszéltünk, hogy a gázolásra nem működik, és kellene menjen úgy, mint egy ilyen elektromos roller, hogy nyomjuk a gázkart és pedálozás nélkül is megy. Azt végül több mint egy hét levelezés után a gyártóval sikerült megkapni a megoldást, hogy fel lehet oldani ezt a korlátozást, ugyanis ment, de maximum ilyen 4-5 km/órával, és akkor valahogy sikerült kiszedni belőlük, hogy lehet a korlátozást feloldani, amiről nem ír semmit a könyvbe, és akkor most már megy, és meg is mutatom azt is, hogy kell. Mint látni fogjátok most, 1-es sebességre felteszem, 5-tel megy, 4-jel, felteszem a 3-asra, ugyanúgy megy, nem változik semmi, és akkor megmutatom, hogy kell kiszedni. Kikapcsolt állapotba, behúzzuk a féket, benyomjuk a gázkart, bekapcsoljuk, és a bekapcsoló gombot is nyomva tartjuk 1, 3, 4, 10 másodpercig. 8, 9, 10. És miután ezt megcsináltuk, akkor 1-es sebesség, 15, 2-es sebesség 20, 3-as sebesség 25. Úgyhogy ennyit a bicikliről, a másik csatornán csinálunk egy távolsági tesztet, meg stb. Úgyhogy oda is átjöhettek, megnézhetitek még egy erdőbe, meg hogy mennyit bírja az akkumulátor, meg stb. Meg tudjátok nézni a linket, ott van a leírásban, meg tudjátok vásárolni az alábbi linken. Úgyhogy ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!